Szerintem a Nyuszi még máshova is dugott el ajándékot neked. Gyere, tedd ide az asztalra. Bocs, ki? Szakítsd le róla, szakítsd. Húzd be. Húzd be. De ügyesen el tudod szakítani, ott már szakad. Úgy. Úgy. Mi az? Mit kaptál a Nyuszitól? Jobban már nem is látod, hogy lehet. Őha, mit kaptál a Nyuszitól? Mit kaptál a Nyuszitól? Mi az? Teherautó. Ki kell bontani a végét a doboznak. Olyan, ez a garázsa, kigurul a garázsból. Várjál be, a kibontja neked a végét. Nem akarom tönkretenni a dobozt. Hát ebbe vissza tud majd parkolni a dobozba. Ez a garázs. Ez csak kihúzod, és már látom. Igen. Várjál, Betty, várjál. Készülke. Ja? Tényleg ki fog gurulni. Hű, de klassz autó. Nézd csak, így megy az autó. Így. Itt meg kiborítja a dömperjét. Oda lehet belepakolni, és le tudja borítani. Majd a homokot meg mindent le tud borítani. Hát akkor, hogy borítod egy kicsit.